Erzsébet nemzeti kultúra. Fogd meg! Beszéljen az itt, nem verje meg! Egy nő! Mehetünk? Be! Átfordít! Áttesz! Menj kívülre! Azuli! Ráhallgatom a fejedbe! Gyorsan kell csinálni! Tartással, erőben! Hova tudja mi? Mint ahogy a téglát rakjuk egymásra, van egy jó alap, és akkor arra lehet rakni téglákat, és most a tetőszerkezetét tartunk, most ebben a pillanatban cserepezzük a házat. Tehát most már azt hiszem, hogy a vége felé járunk. Te megőrültél? Mit csinálsz, Mari? Megőrültél, Mari? Én is megőrültem! Ha nem játszátok el, ki fogom húzni az egészet, és mindenki az elejétől végig így fog sketchelni. Jó? Játék, színészek. Őrület, mi? Attól csak ilyen macska, testján kóros, vetve vannak, ki ezt megissza, ifjúságát kapja vissza. De szuper! Nagyon jó. Faszom, jó? Én leszek benne a társam, fogja lévejben a lélek, taníts, tanulni a tényleg. Vasarikom köhögésre, gyöngyvirág a beteg szívre, vasarikom köhögésre, gyöngyvirág. Tám, dimbirám, berám, pépápám, ezt keresd meg! Nyugi, kicsibe dolgozatok. Mi? Kicsibe. Márkát? Mike. Salami. Jó? Az a fura, hogy én általában ilyen festménynek látom azt, amit csinálok, vagy legalábbis az jut róla először eszembe. Ez érdekes, mert ezzel a műfajjal például egyáltalán nem próbálkoztam soha, de mégis mindig festmények jutnak az eszembe arra, amit csinálok. Olyannyira, hogy amikor már ilyen kellő mennyiségű ilyen képgaléria alakul ki az agyamba, akkor elkezdek hozzágyűjteni mindenféle valós remek műveket, aztán már fotókat, filmrészleteket, meg egyebeket, és azokat megmutatom rendre a táncosoknak, az énekkarnak, akivel dolgozunk, hogy egy kicsit értsék azt az asszociációs menetet, ahova én el akarok jutni. És a másik érdekesség ennek a dolognak egy ilyen tulajdonképpen operai formának, mert hát végülis egy musical csinálunk, de nagy zenekar van, közel 50 tagú kórus, rengeteg szereplő, táncosok, tehát ez minden az opera műfajára emlékeztet, hogy másféle minőségek kerülnek a színpadra. Tehát van egy kórus, akik inkább színészek, de közben a mozgással fejeznek ki nagyon sok mindent, és vannak kifejezetten táncosok, akik meg táncművészek. És ennek a kettőnek az összegyúrása, az összerakása, vagy a szólamonkénti kezelése adja ennek a munkának az igazi izgalmát. Úgyhogy sokszor én azt gondolom, hogy inkább képzőművészet, amit csinálunk, és nem is egyedül dolgozom ebben a dologban, hanem Molnár Éva koreográfus barátommal, mert egész egyszerűen azt hiszem, hogy ez egyedül engem maga alá gyűrne ez az egész. Nem tudok mit csinálni, haladnom kell, meg kell tanuljátok a lépéseket, tök jó, csajok már tudják, általában így szokott lenni. De ami a legszebb az egészben, hogy nincs az a mozdulat, ami képes a gondolatot helyettesíteni. Ez rémes így elmondani, mert a saját szakmánkkal kapcsolatban egy ilyen lesújtó véleménynek tűnik, de hogy ténylegesen a színészi jelenlétnél, a belülről sugárzó erőnél, amikor látod, hogy valaki tudja, hogy miért van a színpadon és mit csinál, azt nem lehet mozgással eltakarni. És ez ugyanúgy egy mozgásművészre is vonatkozik. Ez lesz a megváltások része. Az élet úgyis nagy mocsár, hadd nyelj el, az ki voltál, ki ennyi mocskot lát, abból kivész a tisztaság. Nyomorodnak tükre volt, szeretett és elhagyott, eddig félsz, hogy elfeled, bölcs a gyermeket. Quo vadis, te elveszett, mondd merre tartasz, quo vadis.
egyik legjobb szerep. Hát ennek a szerepnek, hál' Istennek, tök jó, van egy íve, van valahonnan, valahova eljutni egy út. Walternek az a lényege, hogy egy teljesen lerobbant csávó már, életunt, már elege van mindenből, a felesége elhagyta, gyerekei, ha vannak még, azt se tudja, hogy hol vannak, és tulajdonképpen egy kocsmában kezdi az egész darabot. Ott fekszem egy asztalon, és egy viszkis poháron keresztül látja a többieket. Tehát igazából ez akár jelentheti azt is, hogy az egész világot egy hályogon keresztül látja, nem lát ki. Teljesen be van rugva, azt se tudja, mi van. Amikor érkeznek hozzá Thurzónak az emberei, és mondják, hogy te vagy a király főnyomozója, te vagy a legjobb. Hát körülbelül úgy, mint egy Bruce Willis filmben, amikor azt mondják a Bruce Willisnek, hogy gyere vissza. Nem, én már kiöregettem a szakmából, de rád van szükség, te vagy a legjobb. Na hát valami hasonló eset van itt is. Megszokni, belé csödörni, hozzá idomulni, talán emberre válogatja. De ez túlmegy minden határ. túlmegy minden határ. Egy lény, egy démon, egy szörnyeteg, ki ilyen tesz. Itt tulajdonképpen nem is az a feladat, hogy kiderüljön, hogy ki a bűnös, hanem hogy bebizonyosodjon, hogy egyáltalán bűnöse vagy sem. És talán az az izgalmas ebben a szerepben, hogy közben vajon beleszeret-e Erzsébetbe, hogy meg tudja őt szeretni. Hogy ő, tehát amikor kiderül, hogy ő nem bűnös, ez hogyan hat vissza a szerepre. Feljegyzés a Báthori Erzsébet grófné ügyében indított eljárás bizonyítékairól. Abszolút azt éreztem, hogy óriási energiával dolgozik itt mindenki, beleértve a jó és a rossz energiákat is, tehát van olyan, amikor mindenki nagyon ideges, tehát nagyon szélsőségesek az emberek, hatalmas amplitudóval dolgoznak, valamikor nagyon imádják, valamikor nagyon utálják, és szóval ez nagyon érdekes, és én szeretek itt dolgozni, mert izgalmas. Ne csaljunk, gyerekek, ne csaljunk, kint van. Csalók, egy kicsit előre engedem, követem. Úgy van szenírozva, meg írva is, hogy tulajdonképpen idősíkokat futottunk egymás mellett. Van egy ilyen flashback-szerű technika, végével kezdődik kvázi, aztán visszamegyünk a múltba, és akkor keverik a múltat a jelennel. És hát van egy nagyon szép szürrealisztikus világa, amit inkább úgy mondanám, is nem is szürrealisztikus, hanem egy költőisége, emelkedettsége. Nem ragadunk bele a realizmus posványába, hanem egy nagyon szép emelkedett. Ahogy a műfaj is megköveteli, szerintem a zenés műfajban, amiben ebben a darabban 100%-ig mindig szól a zene. Akkor is, amikor mondjuk úgymond próza van benne, de az alatt is végig szól a zene, olyan, mint egy film. Van egy képünk az elején, ahova szeretnénk eljutni, és hát közben, amikor alakul, megszólal a zene, megszólal a szólista, a szöveg, aztán hozzá a díszlet, a jelmez, és kezd összeállni, akkor az ember úgy látja, hogy hova megy a fuvar, hogy miről szól az egész történet. De úgy gondolom, hogy az történik, vagy történt, amire számítottam. Igen, közel egymásra. Nyomorult hitványhat, feltolul rájuk csak az nyár, mint létünk. Kavar, percben beszéltem, hogy nem. Ki vihart, vett vihart, arrat. Ennyi kéne, kapaszkodni kéne bele. Szobor! Vádolni, ítélni, ölni is tár, de eljön az idő, és nem lesz király. Ki pajzsot tart feléd a bosszú napján, volt már semmék ki hasonlórád. Becstelen cselszövőit lánygalád, népét megsarcoló elvtelen vár. Ki érdekből eszmény gyors politikát, nyugodt férgek mind, nyavarolt tart senkik, nyavarolt hitványhat, feltolul rájuk csak az egy nyár, mit létünk kavar. Tehát ott tartunk, és? Egy érdekes történetet mesélni kell, amikor ide jöttem, és már aznap este, az érkezésem estéjén, délelőtt megnéztem, és este így belecsöppentettek, hogy akkor most csináld te. És ez olyan, minden színésznek van egy olyan rémálma, hogy
de hogy ezt konkrétan én szoktam ezt álmodni, hogy azt álmodom, hogy egy olyan előadásban ébredek föl, ahol nem tudom mi a szöveg, nem tudom mi a szituáció, tele van a nézőtér emberekkel, és nekem meg beszélnem kell, meg szituációt kell csinálnom. És ez nagyon érdekes volt, mert ráadásul a nézőtéren rengetegen ültek, tehát a kórusból is, aki éppen nem volt jelenetben, rengetegen, meg a színházi dolgozók, meg elég sokan ültek a nézőtéren, ott álltak körülöttem jelmezben, mentek össze-vissza a díszletek. Én ugyan megtanultam becsülettel a dalokat, meg a szövegeket, de hát az nagyon ijesztő volt. Bocsánat, elfelejtettem, hogyan kell udvarolni. Csak veszekszik fölöl. Hagyd őket, kérlek, hogy nem tehetnek semmiről. Bor! Katona! Iszik! Harcol, öl, iszik! Sebet ad, vérzik, iszik! De semmit sem tanult! Ez mindig egy érdekes érzés, amikor az ember először hallja azt, amit írt, és ugye eredetileg én Walter szerepét játszottam volna, azt írtam magamnak, ami egy tenor szerep, és valahogy úgy hozta a sors, hogy én végül Sturzó György szerepét játszottam, tehát elvileg nem magamnak írtam ezt a szerepet, és ez egy basszus szerep, ez még számomra is kissé furcsa, hogy egy olyan szerepkörben mutatkozom be, amit még eddig nem próbáltam ki. Hát most itt a lehetőség, minden esetre egy komoly kihívás számomra. Minél több fázisában szeretek ott lenni az előadásnak. Természetesen, amikor felmegyek a színpadra, akkor én már nem zeneszerző vagyok, hanem akkor színész vagyok, és ez egy furcsa helyzet, ez ugyanolyan furcsa, mint amikor az ember saját magát rendezi. Tűnj el! Ezt nem teszem meg, nekiért! Te jöttél ide ezért a népben! Barátok voltunk gyermekként! Egy démon, egy szörnyetek, ki ilyet tesz. Egy nő, ki még szép is, ki művelt is. Hogyha énekelek, musicalt szoktam énekelni, vagy könnyű zenét, és itt ez a szerep, Walter, aki igazából egy teljesen megcsömörlött csávó, aki ott ül a kocsmában, és milyen az ember, aki ott ül a kocsmában? Az ilyen. Akkor annak így kell énekelnie, ugyanilyen a szerepe is. De mi van, hogyha egyszer csak a szerelem, amit Báthori Erzsébet iránt érez, olyan magasságokba viszi, hogy egyszer csak a hangja is olyanná válik. De látni őt, s megérteni, sejtem már nem is lesz könnyű. Hisz neked még, tanít ez a faj, vágyozik, ki a Egy új legenda születik, tehát teljesen pozitívan mutatjuk be Báthori Erzsébet személyét, és hát egy nagyon-nagyon összetett figura, és egy nagyon nehéz emiatt is eljátszani, tehát megkeresni benne a nőt, ugyanakkor az ármánykodást, ugye, hogy tulajdonképpen egy koncepciós per áldozata lett a darab szerint Báthori Erzsébet, és benne ugyanakkor a keménységet, a finomságot, a szerelmes nőt, a kétségbe esett nőt, az anyát, tehát egy rengeteg ívű történet tulajdonképpen. Ugye mindenki borzadájukat mesélt szerencsétlen Báthoriról, és hogyha valóban kicsit kutakodunk a történelembe, és kicsit mélyebbre ásunk, akkor rájövünk, hogy mindez, amit beszélnek róla, ez a vérbefürdőzés, meg ezek a szörnyűségek valóban nem igazak, hiszen teljes mértékben ott állt egyedül, özvegyen, óriási vagyonnal, és mindenkinek útba volt, tehát a bécsi udvarnak ugyanúgy, és hát ezért kellett őt rakni lábalól. Benne szentetlenben is akad a környéken. Jó lesz még minden. Elviheted a cselédedet. Dőljön rájuk a fal. És már patolunk. Azon gondolkoztunk, hogy milyen legyen ez a Báthori Erzsébet világ.
és arra jutottunk, hogy legyen egy absztrakt tér, ami mindenhez hasonlítható, és nem egy realista tér. És van mégis egy olyan egység, ami tartalmilag megfogalmazza azt a világot, amiben szeretnénk ezt játszani. De és ez egy olyan furcsa, mint hogyha egy aranykalitkában játszanánk. Van egy aranyszínű kalicka, amit össze-vissza tologatunk, tehát több elemből lévő díszletsor, ahol lépcsők vannak, amivel nem jutunk el sehova, fordított lépcsők is vannak, tehát nem tudom, hogy egy börtönben lennénk, egy aranybörtönben, vagy aranyketrecben, mint a Benedeknél, és ebben hogy történik meg az egész életünk. És hogy valaki hiába él egy aranyszínű valamiben, egy látszólag arany történetben, de ha az egy ketrec, akkor ez tulajdonképpen rosszabb, mint hogyha az ember földönesként élne szabadon egy világban. És ez volt a díszletnek a lényeg, ami egyrészt ettől rendkívül erős variabilitást bír a díszlet, másrészt pedig van egy tartalmisága, meg egy asszociációs mező, amit kinyithatunk a néző számára. Kisborcsának a jelmezei pedig mint hogyha egy régen megtalált, elmúlt idők, már kicsit foszló, mint most ástuk volna ki a temetőkből ezeket a jelmezeket, amit színeiben megtartja, még érezhetők azok a színek, de egy kicsit szétomlott, szétrágott moly által, vagy a föld által megrohadt jelmezek, amik mint egy kísértetek megjelennek ebbe a úgymond konstruktív, vagy absztrakt térben. És ennek a diszonancia, ennek a feszültsége nagyon érdekes világot tud szülni. Álszem tulajdonképpen egy óriási nagy seb, ami egy orvosi gézlapból készült. Elfedi a szemet, tehát azt a hatást kelti, mint hogyha egy óriási seb lenne a szem helyén. A Bátori Opera Musical egy koprodukciós munka, ráadásul 2 ország között jött létre, a Kolozsvári Magyar Opera és a Budapesti Szabadtéri Színháznak a közös produkciója, budapesti művészekkel, ami hát egy külön izgalma a dolognak, és véletlenül nehézsége is, hogy hát ők az utolsó pillanatban fognak ebbe a szituációba bekerülni. Az erdélyi magyar szereposztással dolgozunk, hiszen ez a produkció aztán beköltözik ide a Kőszínházba, és hát most van izgalom bőven, a sok hisztéria annak is köszönhető, hogy a rendkívül bonyolult díszlet, meg a színészeknek a jövése, menése, és összes többi dolgot most hirtelen kell összerakni, de ez, amióta az eszemet tudom, mindig így volt. Szóval biztos most a nézők egy kicsit meglepődnek azon, hogy hányan ordítoznak és hány felé, és kiütközik össze kivel, de úgy tűnik, ezt a műfajt másképp nem lehet csinálni, vagy én legalábbis még nem láttam se háttérmunkásként, sem színpadon állóként, se talán nézőként, vagy érdeklődőként. Szóval mindösszesen egy rendkívül összetett, klassz, izgalmas műfaj, és most épp az őrület határán állunk, de majd egyszer csak összeáll.